Mézet kaptak a vajas kenyérre a gyerekek a gyulavári óvodában. Miután mindenki hozzájutott a maga adagjához, kezdődhetett a falatozás. A gyerekeknek szinte kivétel nélkül íz lett a mézes reggeli. Nekem minden méz. Én minden mézet szeretek. Van kedvenced közülük? Nincs, mindegyik finom. A program évről évre nagyobb népszerűségnek örvend. Idén Gyula valamennyi óvodája és általános iskolája részt vett benne. Először is nagyon örülünk annak, hogy ebben a programban részt veszünk harmadik éve. A gyerekek nagyon örülnek minden olyan alkalomnak, amikor másoktól hallhatnak nagyon pontos ismereteket, információkat az egészséges életmódszokások kialakításáról. Néha kevés az, ha az óvónéni elmondja, néha kell az is, hogy másoktól is halljanak olyan információkat, ami megerősíti az ő kis tanulási folyamataikat. Gyulaváriban a gyerekeknek Árgyalán János megyei méhészeti szaktanácsadó beszélt a méhek szerepének fontosságáról, a méz egészségre gyakorolt pozitív hatásairól. 3 évvel ezelőtt kezdte el Magyarország, csatlakozott a szlovén kezdeményezéshez a mézes reggeli programot, és bátran mondhatom, hogy minden évben egyre-egyre több gyermek, illetve intézmény vesz ebben részt. A tavalyi évben egy 160 ezer gyermek vett országosan részt a mézes reggeli programban, az idei évben közelítünk a 200 ezerhez, ezt megyei szinten is meghaladta már a 10.500-at. Az Európai Mézes Reggeli Program célja, hogy népszerűsítse a mézfogyasztást. A méz számos vitamint és ásványi anyagot tartalmaz, baktériumölő hatása közismert, számos betegség ellen sikerrel alkalmazható.